Szabad, mint a madár, tenger és napsugár, simogató szél. Itt a földre szállt mennyország, szép homok dűnik az úrkék óceán. A lovának hátára ül, úgy érzi, hogy szinte repül. Vígan vágtat galoppozik, lova közben verbenyelik, számára ez természetes. Kocog, dalol, szép az élet, boldog kis lovakkal élhet, teli vérhív, úgy hívja Mistral. Léna farmja. A díszlovas. Ez az! Gyerünk! A riporthoz fel kell vennem a legszebb jeleneteket. Hugo, tedd már le azt a kamerát, és élvezd a műsort. És most jöjjön az utolsó versenyző, Angelo! Hajrá! Gyerünk, Angelo! Lásd el a baját! Oh! 17 másodperc! Szédületes rekord Angelo barátunktól! Minek így kiabálni, csak mert elkapott egy tehenet? Nem vagy te egy kicsit féltékeny? Dehogy is! Csak remélem akkor is ilyen lelkesek lesznek, amikor elnyerem az ünnepről szóló legjobb riport díját. Kedves barátaim! Íme a Csikós Fesztivál díszlovas választásának idei győztese! Cavaletti. Nyilván megint ő, mint minden évben. A győztes nem más, mint Léna, Steiner és Mistral nevű. Ez meg hogy lehet? Nem is jelentkezem. Valaki más nevezett a nevemben. Arra gondoltam, hogy szép, kitűnő díszlovas lennél. Kedves vagy. Szívesen lennék az, de Mistral nem bírja se a bikákat, se a tömeget, és... Csináld meg! Tudod kezelni Mistralt. Annyira jó, hogy végre nem Samantha az. És ha te vagy a díszlovas, a riportversenyt már is megnyertem. Tudom, hogy jobban járok, ha igent mondok. Igen! Léna! És mindenek előtt a biztonsági szempontok, Steiner kisasszony. Kruciális, értjük egymást? Kruciális! Igen, uram. A fesztivál díszlovasa a bikák előtt lovagol. Egy rossz mozdulat és katasztrófa, katasztrófa! Ígérem, nagyon fogok figyelni, és... Mistral! Gyere vissza! Mistral! Ne! Állj meg, Mistral! Mistral! Állj! Én vagyok az! Nyugodj meg! Nyugi! Ez az, Mistral, jól van. Megengedhetetlen! Jobb, ha tudod, hogy még egy ilyen, és kipenderítem! Kipenderítem! Sajnálom, Brisé úr, nem tudom, hogy juthatott ki az utcára. Azt hittem, jól bezártam a box ajtaját. Nem elég hinni, kisasszony, cselekedni kell! Cselekedni! Igen, uram. Ezúttal jól zárja be. 20 perc múlva találkozunk a főtéren, hogy átadjam a díszlovas hagyományos nyergét. Igen, be van zárva, Léna. Ne gyötörd már magad miatta. Mistral ráállt és magától kinyitotta.
Hagynám ezt az egész díszlovas micsodát. Ne aggódj, jó lesz. Gondolja, szuper riportomra. Szükségem van rád. Akkor nem késhetek el a nyeregátadásról. Azt jól teszi, kisasszony, jól teszi. Akkor az arénában a csokorpartin. Csokorparti? Az meg mi? Meg kell szerezni egy virágcsokrot. Aki a gongszó után átnyújtja a díszlovasnak, csókot kap érte. Hát nem romantikus? Imádom. Úgy érted, csókot Lénától? Bizony. Készítsd a kamerádat, riporter, hogy felvedd a csókunkat. Ez a nyereg több mint 100 éves. 100 éves. Követelem, érted? Követelem, hogy nagyon vigyázz rá. Vajon kinek sikerült csókot lopnia a bájos díszlovastól? Misztrálnak nem nagyon tetszik. De hová tűnt Hugo? És van még egy versenyző, Hugo, Regis nevű lovák. Valami azt csúgja, hogy ebből baj lesz. Itt van a lovas, aki csókot kap a díszlovastól. Azért csak vigyázz, rázós lesz. Vigyázz, kész, és mehet a csokor. Hé! Mi a baj, Misztrál? Ó! Misztrál, mi ütött beléd? Gyerünk, gyerünk, Reglis, gyerünk! Ne erre, a másik irányba! Bocsánat, kisfiú, kapsz tőlem egy másikat, ha végeztem, ígérem. Hagyd már abba, te zobagép! Most örülsz? Miattad búcsút mondhatok a csokornak, és Angelo fog... Jaj, ne! Mozgás, Reglis! Mozgás, mert még eltaposnak! Mit rácsorog ez ott? A csokor? Hé, add ide szépen a csokrot Hugo bácsinak. Add már, jaj! Add már ide! Jaj! Bravo! Hugo-nál van a csokor, ő kaphat csókot a díszlovastól. Tényleg, megnyertem! Ügyes voltál, Zabodi, ügyes voltál! Misztrál, mi a baj? Léna, baj van? Csókot! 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 Jó barátom többre számított, de hát fél csokorért fél csókját. Nem értem, miért téged választottak egy ilyen nyughatatlan lóval, ami ráadásul nem is a tiéd, mert ezt is megtudtam. Remélem lecsillapodik a folytatásra. Semmi baj, Misztrál, vége van. Mi volt a gond? Mi zaklatta fel? Nem tudom, nagyon fura. Ahogy leszállt megsérült! Most már értem, miért feszengtél úgy. Nem mély a seb, de fájhat neki. Talán az öreg nyeregaludas. Te meg mit csinálsz? Állj meg! Ott van! Nézzétek! Ezt elhagyta. Egy éles kavics a nyereg alá ragasztva? Ettől sérült meg Misztrál.
Ez egyértelmű szabotázs, és a tettes el akarta tüntetni a bizonyítékot. Biztosan ő nyitotta ki a boxot is. Valaki morcos Lénára. Világos. Tuti, hogy Samantha az nem bírja megemészteni, hogy te vagy a díszlovas. És felbérelt egy csikóst, hogy megbuherálja a nyerget? Tudjuk, hogy utál, de mégsem hiszem... Lehet, hogy nem ellenem, hanem a fesztivál ellen van. Például a polgármester ellensége. Vagy Stefán? Nagyon mérges volt, amiért veszített. Lehet, hogy ő volt. Mi csak a díszlovasok gyöngye, aki mindent megtesz, hogy elrontsa az ünnepet. Ez a kígyó biztos benne van. Megértették? Polgármester úr, kérem. Mi az már megint? Mistral ezért volt ideges az előbb az arénában. Követ ragasztottak a nyereg alá. A nyereg alatt találtad? Nem egészen, de... A földön találtuk. Egy csikós el akarta tüntetni a bizonyítékot. De elesett és elejtette. Igen, és elfutott, de ő volt. Ez biztos. Kíméljetek meg a hókusz-pókuszoktól! Nem sokára kezdődik a felvonulás. Ne késd el! És ezúttal tartsd féken a lovadat. Ne aggódj, Léna. Te csak a felvonulásra figyelj. Mi majd vigyázunk rád és Mistralra. Az erkélyedről kéne filmezni. Írtó jól lehet rálátni a menetre. Jó? Ha-hó, van itt valaki? Mi? Ja, igen, itt a kulcsom. Majd jövök, csak meg kell néznem valamit. Hoppá, bocs, kislány. Samantha táskája. A ruhája. Hát persze, beöltözött csikósnak. Ő a szabotőr. Szólnunk kell Lénának. Ezt nevezem! Ó, de szép. Ezt nevezem! Csodálatos! Gyönyörű. Gyönyörű! Ohó! Meg is van. Ha ezzel nem nyerek. Hugo, gyere gyorsan! Iszonyú sürgő, siess! A csikósnak öltözött Samantha az. Szólni kell Lénának, mielőtt az a kígyó megint csinál valamit. És ez biztos? Tuti fix. Majd elmondom. Fussunk! Látom őket, ott vannak! A lovak között gyorsabban utolérjük őket. És a bikák? Látom! Ott van bent a sorban! Jaj, ne! Léna, vigyázz! Te is hallottad? Anais hangja volt. Mi történt? Mi volt ez? Mi volt ez? Látod, mi volt ez? Mistral, nyugi! Most mi van? Nyugodj meg! Vigyázz, Léna! Hey! Vigyázz! Mindjárt felepeli. Ez meleg helyzet. Szép volt. Kemény volt. Meleg helyzet volt, az biztos. Jól vagy, Angelo. Jobb voltál, mint a versenyen. Köszönöm. Mi történt vele? Mintha megütötték volna. Láttál valamit? Nem, de Mistralt ütés érte. Éreztem. Na ez már sok. Engedjenek át! Szökés, félbehagyott ünnep, botrány a felvonuláson. Ez a ló súlyos problémákat okoz. Súlyos problémákat. Mistral nem tehet róla. Valaki bántani akarta. Előbb kavics a nyereg alatt. Most meg ezt sikerült kitalálni. Samantha Cavaletti. Megszúrta Mistralt a dárdájával. Ez bizony súlyos vád. És a bizonyíték? Csikósnak öltözött, láttam a táskáját.
Táska? Meggyőző bizonyíték. Én azt látom, hogy ezt a vadlovat nem tudja kordában tartani a kisasszony. Mindnyájunk biztonsága érdekében értesítenem kell a hatóságot, de addig is a ló elkobozva. Ne, hagyják! Nem tehetik! Mistral! Ereszen! Mistral! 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 Nyugalom, kisasszony, ne nehezítse meg a dolgunkat. Kitalálunk valamit. Ugyan mit? Elvették? Én nem akartam díszlovas lenni. Bánom már, hogy jelöltem. Az egész miattam van. Nem, én is győzködtem. Annyira örültem, hogy végre nem Samantha lett az. Meg én is. Úgy meg akartam nyerni a riportbe. Hé, a kamera! Az erkélyen hagytam! Féltem Lénát, nem kéne magára hagynunk. Igaz, keressük meg. Lemerült. Hé, véletlenül nem vettél fel valami érdekeset? Lássuk csak. Nagyon jó. Megtette. Elvitte Mistrált. Mindig azt mondta, inkább visszaengedi a vadlovak közé, semmint hogy bezárva lássa. Megkeresem. Te addig próbáld úgy intézni, hogy ne vegyék észre az eltűnését, amíg vissza nem jövünk. Nem lehetne fordítva? Nehezebb, mint gondoltam, de legalább itt boldog leszel, Mistral. Szia, lovacskám! Mistral, kérlek! Menj, fuss! Muszáj! Menj, tűnj el! Menj el! Jaj, ne! Segítség! Segítség! Segítsen valaki! Segítség! Hé! Ne! Hátrébb, Mistral! Te is elsüllyedsz! Léna! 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 Mistral? Tudod, hol van Léna? Mutasd meg! No csak. Erre ráközelítünk. Mistral! Angelo! Kapd el! Kapaszkodj a lasszóba! Nem. Megvan! Jól vagy? Most már igen. Köszönöm. Nincs mit. Jogosan kéri a jutalmát. Ő segített megtalálni. Köszönöm, Mistral. Jó paci vagy. Figyelj, vissza kell vinned, amíg még nem veszik észre az eltűnését. Belepusztul, ha bezárják valahova. Ha nem hozod vissza, biztosan elveszíted. Ne menekülj, inkább harcoljunk. Elkapjuk Samanthát. Betörés, lopás, szökés. Attól tartok, kisasszony, a lován kívül a lovaglási engedélyét is visszavonják.
Attól tartok. És mától nem vagy díszlovas. A szemérmetlenül megvádolt Cavaletti kisasszony volt szíves és felajánlotta, hogy átveszi a szerepét. Várjon, Brisé úr! Megtekinteni ezt, kérem? Nézze csak ezt a csikóst, aki a felvonuláson Léna mellé megy. Jó, nem túl éles, de jól látszik, hogy megszúrja Misztrát a dárdájával. És ez még nem minden. Itt a folytatás. Ráközelítünk, és... Ó, a teremburáját! Te! A Csikós Fesztiválon egy díszlovas van, volt és lesz. Én. Hívom is a szüleidet. Nagy slamasztikában vagy nagy slamasztikában. Amit rád és a lovadra mondtam, nem érvényes. Elnézést kérek. Gondolom, elment a kedved a folytatástól. Szó sincs róla. Végigcsinálom, amit kell egy díszlovasnak. Ön nem tehet róla. A látszat ellenem szólt. Gyönyörűek! Ó, de szép! Ez igen! Puszit a csokorért! Sajnos már késő. Forduljatok bizalommal a jövő évi díszlovashoz. Anais is be fog nevezni. Igen! Éljen a következő díszlovas! Nézd már, ez a srác, akit a neten láttunk. Azt a írtó vicces, ahogy kipurcantatol a bikától. A sok galiba miatt lemondtam a riporterversenyről. De készítettem egy kis montást az arénabeli mutatványaidról. Megnézheted a toldacikit.com-on. Nagyon jó. Úgy is elkaplak, és az itatóban fogsz szörfözni. Hé, Angelo, ha puszit akarsz, csokrot kell adnod. Magyar hangok. Cető Zsanett, Csuha Bori, Gacsal Ádám, Berkes Bence. Magyar szöveg Szabó Anita. Hangmérnök Johannis Vilmos. Gyártásvezető Farsang Csilla. Szinkronrendező Tomasevic Zorka. A szinkront a Minimax megbízásából a Subway Studio készítette. Produkciós vezető Kicska László. Kattints a weboldalra, és próbáld ki a legizgalmasabb játékokat!